Ciao a tutti! Üdvözlünk mindenkit a La Casa Grotta csatornán. Hát, beszéljünk egy kicsit Sulmonáról. Sulmona Közép-Olaszország Abruzzo régiójában, Rómától 160 kilométerre keletre található, 22 000 lakos számláló kisváros. A falakkal körülvett történelmi városmaga Peligna völgyben, a Gicio és a Vella folyók találkozásánál épült fel. Nézzük, miről is híres. Ovidius orra. Hogy tetszik neked ez a tér, Emma? Szép, hangulatos, hogy így körbemenhetnek az autók az egész térnek. És ott hátul, meg ott vannak a kedves hegyeink. A város híres a középkori vízvezetékéről is, amely 1256-ban épült, és a Gicio folyó vizét vezeti a főtérre, a Piazza Garibaldira. Olyan masszív építmény, hogy szerencsére a földrengések sem tudták összedönteni. A település felett több 2000 métert is meghaladó magasságú hegy őrködik, például ilyen a Monte Amaro, a Monte Genzana vagy a Monte Rognone. Minden évben, július utolsó hétvégén itt a főtéren tartják a Giostra Cavalleresca nevű fesztivált, középkori hagyományokon alapuló lovagi játékokkal és lovasversennyel. Végül, de nem utolsó sorban, itt készítik a konfettit, a cukormázzal bevont mandula-drazsét, amivel az olaszok elsősorban családi ünnepek vagy esküvő alkalmával ajándékozzák meg egymást. Állítólag az ókori rómaiak hagyták rájuk ezt a szokást kicsik és nagyobb legnagyobb örömére. Ez a finomság olyan híres, hogy még az angol királyi család esküvőire is Sulmonából rendelik az asztalokra a díszeket, természetesen csupa hófehér konfetti virág formájában. Genciánás is van. Mi az, amit iszol? Kávésben itt. Megnéztük a Complesso della Santissima Annunziata templomot. A város központjában a Corso Ovidionál széles lépcsősorral emelkedik ki a sétáló utca szintjétől. Neve az angyali üdvözletre utal, Santissima Annunziata. Sulmona egyik leghíresebb középkori eredetű műemléke, a több mint 20 templomának egyike.
A komplexum 2 épületből áll, magából a Santissima Annunziata templomból és a szorosan hozzáépült úgynevezett palotából, ami 1960-ig kórházként funkcionált. A templomot és a kórházat 1320-ban alapította a Penitenza, azaz a bűnbánat testvériség. Ez egy világi szervezet volt, a környékbeli arisztokraták és a helyi gazdag polgárok kegyes adományaiból építette a templomot és a mellette levő ispotályt, a kórházat. A kórház méretét és jelentőségét tekintve kiemelkedett a Nápolyi Királyság hasonló intézményeinek a sorából. Az eredeti épületekből sajnos nem maradt ránk sok, itt ugyanis nem a tatár és a török hadak, hanem a sorozatos földrengések rombolják le az épületeket. A többszöri újjáépítés során megtartották a templom középkori alaprajzi elrendezését, főszentély sokszögletes lezárását, a harangtorony, a campanile helyét a szentély mellett, és a templom részét képező Szűz Mária kápolnát. Tehát ezek a templom legrégebbi fennmaradt részei. A templom amúgy 3 hajós, kereszt alaprajzú, a kereszt központi terét azt kupolával fedték le. A 65,5 méter magas négyzet alaprajzú harangtorony 1565 és 1590 között épült, és ez Abruzzo legmagasabb harangtornya. A templom nagy része barokk stílusban épült át, amely az 1710-ben megkezdett újjáépítésnek az eredménye. Belső terét egy bergámoi építész, Pietro Fantoni tervei alapján építették át. A sekrestye faragott fa berendezése viszont korábbi, az 1643-ból származik. A belső térben kiemelkednek az oltárok és a balusztrádok márványmozaik munkái, amelyeket Pesco Costanzoi kőfaragók készítettek, Norberto Cicco építőmester irányításával. Valóban bámulatosak ezek a ilyen kőintarziák, márványintarziák. A templom két oldalsó orgonája, ugye 3 orgona van a templomban, gyakorlatilag a bejárat fölött és 2 oldalt. Két oldalsó az 1749-ből és 1753-ból való, és Olaszország legrégibb orgonái között tartják őket számon. Tehát ez a 2009-es földrengés megrongálta a templomot, és utána 2012-ben
Az egykori kórház épületét az 1456-os földrengést követően építették újjá, ezért ez reneszánsz stílusban épült újjá a homlokzata. Nagyon szép, késő gótikus reneszánsz stílusjegyeket mutat. A baloldali úgynevezett órakapu, amelyik fölött óra látható, erről kapta a nevét, 1415-ből származik, tehát ez a legkorábbi a kapuk közül. Késő gótikus stílusú, a boltív csúcsát Szent Mihály szobra díszíti. A középső kapu a Krisztus király kápolnába vezet, ez annak az ajtaja. A jobboldali ajtó pedig eredetileg egy patikába nyílt, most pedig egy turisztikai információs iroda található itt. Ahogy már említettem, a palota hátsó része 1960-ig kórházként működött. Az előső részben volt a városi bíróság, majd egy iskola kapott itt helyet, jelenleg pedig a teljes épület a környék történeti, régészeti, néprajzi, művészeti emlékeinek a múzeuma, amelyben helyet kapott egy elég nagy koncertterem is. Sajnos ebben a palotában még nem jártunk, de ami késik nem múlik. A homlokzaton féloszlopokon 7 szobor látható, balról jobbra Szent Gergely, Szent Jeromos, Szent Ágoston, Szent Ambrus, ők négyen egyháztudósok, Szent Pamfilo, ő Sulmona védőszentje, és a jobbról a két szélső, az pedig Szent Péter és Szent Pál. Amikor végig megyünk a Corso Ovidión, akkor elérünk egy olyan térre, ahol megpillanthatjuk a híres római költő Publius Ovidius Nasónak a bronzszobrát, ugyanis Ovidius így született Sulmonában, vagyis ahogy akkor hívták ókorban, Sulmóban, Krisztus előtt 43-ban. Ovidius nevében a Nasó melléknév, ilyen csatolt név, ez egy ragadványnév vagy bújnév lehetett, amelyik nagy orrút jelent. Augustus császár népszerű és ünnepelt udvari költője volt Rómában, tehát ő már a fiatalságát ott töltötte, egészen addig, amíg a császár valamiért meg nem orrolt rá, az orra miatt, vagy nem tudni miért, mert igazából a történetírók sem emlékeznek meg róla. Maga Ovidius úgy vélte, hogy ez egyik írása, egyik költeményének valamelyik sora gondolata miatt lehetett ez, de ő sem tudta pontosan, ugye hát a császárnak akkoriban nem kellett indokolni, hogy kit miért végeztet ki, vagy miért űzi el az udvarából. Ovidius ez utóbbiban részesült, tehát száműzetésbe került. A római birodalom keleti peremén, Tomisban, a mai Konstancában élt száműzetésben haláláig. A legfontosabb műve a 15 könyvből álló Metamorfózisok, amelyben a görög-római mitológia történeteit gyűjtötte össze. Ez a mű nagy hatással volt az olasz irodalomra, de a képzőművészetre és a zeneművészetre is. És hát a mai napig igazából művészekre, az általános művészeti irányzatokra hatást gyakorol, ahogy Ovidius költeményeit is ugye tanuljuk az iskolában. Fiatalon írt szerelmes verseket és a szerelem művészetéről szóló udvarlási és szexuális tanácsokat is adott könyvben, mind a nőknek, mind a férfiaknak egyébként, tehát mindkét nemnek.
Tomisban írta a Tristia a Keservek című művét számüzetéséről. Hát ebben ugye leírja a bánatát, és hogy mennyire vágyakozik vissza Rómába, a császári udvarba, és ebből a művéből származik Sulmo mihi patria est, Sulmo az én szülőhelyem verssor, idézet, amely a középkor óta egyébként szerepel a város címerében. Tehát, ahogy említettem, szobrát Sulmona történelmi belvárosában, a szeptember 20-a téren állították fel 1925-ben, és mögötte található a róla elnevezett középiskola. Az egész alakos bronzszobor Ettore Ferrari szobrászművész alkotása, márvány talapzatába Ovidius műveiből származó idézeteket féstek. Érdekesség még, hogy a szobor párja, amit szintén Ettore Ferrari készített, Konstancában található, ugye Ovidius halálának a helyén, Romániában, ahol nagyon büszkék a költőre, olyannyira büszkék, hogy az ottani szobrot már jóval a szulmonai előtt 1887-ben felállították. Hát itt Szulmonában még keresgélték a szobor helyét egy darabig, mire sikerült megegyezni, hogy hol is állítsák föl. Ovidius a számüzetése alatt hiába könyörgött Augustus császárnak, majd később Tiberius császárnak, hogy visszatérhessen Rómába. Végül Konstancában halt meg Krisztus után 17-ben. 2017-ben pedig a Róma városa halálának 2000. évfordulóján jelképesen megbocsátott a költőnek, és visszavonta a száműzésről szóló határozatot. Jobb későn, mint soha. A város egyik jelentősebb parkja, ami mellett többször elhaladtunk, meg áthaladtunk rajta, ez a Villa Comunale. Ez egy hosszú és keskeny télalap formájú városi közpark, nagyjából 400 méter a hosszabbik oldala, és a rövidebbik az olyan 50 méter körüli lehet. Ezt csak így a térképről satszoltam. A város központjától a San Panfilo székesegyház előtti térig húzódik. Történetéről annyit találtam, hogy a városi tanács 1867-ben határozta el, hogy a Corso Ovidio meghosszabbításáként egy fákkal szegélyezett pihenői sétateret kell majd létrehozni, vagy jó lenne itt létrehozni, amely egyúttal összeköti a tér két oldalán elhelyezkedő iskolákat és a katedrálist is. Tehát ez egy ilyen zöld beruházás volt, hogy a sétaúttal, tehát ne a porba kelljen keresztül vergődni az embereknek a katedrálisig, meg a gyerekeknek az iskoláig, hanem akkor ezt egy kulturált, szép környezetben, sétányokon, fák között tehessék meg, és adott esetben itt még találkozópont is létrejöhessen, ahol az emberek meg tudják beszélni az ügyes-balos dolgaikat, a gyerekek pedig közben játszani tudnak. Kertet Luigi Rovelli tervezte meg, hát ugye vannak benne a hosszanti oldal mellett sétautak párhuzamosan, és hát keresztutak is vannak terekkel, két kör alakú szökőkúttal, ez is nagyon szimmetrikus elrendezést mutat. A térnek a közepére pedig egy pódiumot építettek fel, ahol a városi zenekar tud ünnepek alkalmából koncertezni, és hát természetesen fasorokat, virágágyásokat, mindenféle dísznövényekkel ültették tele a parkot, és annyira népszerű volt az 1900-as évek elején, mikor már ugye megnőttek annyira a fák, meg a növények, hogy nagyon élvezték a szulmonaiak az itt tartózkodást, és a társadalmi élet egyik központi terévé vált. Hát ez igazából most fenntartás hiányából azért látszik, hogy nem annyira zöld a fű, meg kicsit száraz, mert ugye a szökőkutak kivételével hát nincs nagyon víz jelen a parkban, tehát nem locsolnak, de ivókutak meg szökőkút az van. De ennek ellenére az emberek rengetegen sétálnak, jó időben korzózgatnak, a padok majdnem mind tele vannak, tehát ülnek rajtuk, pedig elég sűrűn vannak a padok is. A gyerekek meg közben futkároznak, bicikliznek, görkorcsolyáznak, és ők az időt a szüleikhez hasonlóan. Úgyhogy ez tényleg egy ilyen társasági tér, sétatér, korzó, ami nagyon jellemző egyébként az olaszokra, hogy ők szeretnek valami külső helyszínen találkozni, vagy egy kávézóban, vagy egy téren, vagy egy parkban. A meleg nyár folyamán itt a hűvös fák alatt a
szökőkutak közelében. Hát most nagyjából ennyit szedtünk össze nektek Sulmonáról. Rengeteg látnivaló van még, amiről mind lehetne külön epizódokat forgatni, úgyhogy ezt majd adott alkalommal meg is fogjuk tenni. Remélem, hogy élveztétek ezt az epizódot. Ha tetszett, akkor küldjetek egy lájkot, írjatok kommentet, majd arra is nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy mire vagytok még kíváncsiak Sulmonából, mivel készüljünk nektek esetleg legközelebb, mikor meglátogatjuk ezt a várost, mert elég közel van hozzánk, tehát sokszor fogunk menni még. Mindenképpen, ha iratkozzatok fel a csatornánkra, ha még nem tettétek, hogy ne maradjatok le a tartalmainkról. Sziasztok! Egészségedtek!